A Történelmi Városközpont turisztikai rekonstrukciója Máté Szalkán című projekt mintegy 730 millió forintból valósult meg. Az online sajtótájékoztatón elhangzott a teljes összeg több mint 80%-a beruházási célú kiadásokat takar. Ebből három fő egységet nevezhetünk meg. Az első a Kossuth utca rekonstrukciója, amely ilyen 350 millió forintból valósult meg, és mellette két épület teljes rekonstrukciója történt. Az egyik a Cukor Adolf filmszínház, aminek a teljes felújítása, a felső és a hátsó résznek a teljes megújítása megtörtént. Egy két termes miniplex jellegű mozi jött létre ezáltal, és a felső részben még van egy olyan mozitörténeti kiállítás is, amely a névadó Cukor Adolf és az ő munkásságának állít emléket. A másik fontos épület, amelynek a felújítása megtörtént, az első villamosított lakóház, amely a villamosítás emlékére is próbál utalni azzal, hogy egy fény és technika történeti kiállításnak ad helyet. A megújult, közel 150 éves első villamosított lakóházban időszaki baba kiállítás nyílt, valamint egy kávézót és egy Tony Curtis emlékszobát is kialakítottak. A Kossuth utcát részben egyirányúsították, egy sétáló jellegű utcarészt alakítottak ki díszburkolattal, fényinstallációkkal, pihenést, látványelemeket tartalmazó utcai bútorokkal. Az utca egy sétáló jellegű, promenád jellegű belvárosi utca lett a felújítás után, ahol gyerekjátszótér került kialakításra, világítópadok, illetve olyan fényelemek vannak elhelyezve, amelyek az esti szürkületben, illetve későbbiekben fényjátékot adva, információkat nyújtva lehetőséget adnak arra, hogy aki bejárja ezt a területet, élményekkel gazdagodjon. A projekt turisztikai attrakciói növelik a város idegenforgalmi vonzerejét, kapcsolódnak Máté Szalka legnagyobb eseményéhez, a Fényes Napok városnapi rendezvénysorozathoz is.